Végül, ó boldogság, ó értelem, elhárítottam az égről az azurt, mely feketeségből támadt, s éltem aranyszikrája a természet fényes tüzének. Örömömben a lehetőségig téveteg és hóbortos kifejezést vettem föl. Megvan? Újra éltet. Mi? Az örök élet. Tengers napölén egy lángba forr. Halhatatlan lelkem, áld a szavadat, bár az ég kietlen, s tűzben ég a nap. Jó az embereknek mértékét levetned, törtessen a had, szállsz te már magad. Nincs több remény már sem, Orient urim. Türelem, tudás, nem biztos, csak a kín. Nincs már nap sem más, szép sejem parázs, a teheved parancsolat. Megvan. Újra éltet. Mi? Az örök élet. Tengers napölén egy lángba forr. Meseopera lettem. Láttam, hogy minden egyes lény végzete a boldogság. A cselekvés nem azonos az élettel, csak egyik módja annak, hogy elkutyavetjéljünk némi erőt. Kimerülés. Az erkölcs az elme gyöngesége. Úgy gondoltam, minden egyes élőlényhez több élet tartozik. Ez az úr nem tudja, mit tesz. Voltak éppen angyal. Ez a család itt egy fészek aljnyi kutya. Egyesek előtt egészen fesztelenül társalogtam valamelyik másik életük egy-egy pillanatával. Így egy sertés volt a szerető. Az őrületnek, annak, amelyet már zárt intézetbe csuknak, egyetlen szófizmáját sem felejtettem el, sorra el tudnám ismételni valamennyit. Ismerem hozzá a módszert. Egészségem megrendült. Jött a rémület. Több napos álomba zuhantam, és amikor fölébredtem, folytattam a legnyomasztóbb álmokat. Megértem a pusztulásra, s gyöngeségem veszedelmes úton elvezetett a világ szélére és Kimmériának, az árnyak és örvények hazájának határára. Utaznom kellett. Szórakoztatnom az agyamban földgyülemlett bűveleteket. A tengeren, melyet úgy szerettem, mintha valami nő szennyet kellett volna lemosnia rólam, láttam, amint földereng a vigasztaló feszület. Kárhozatra ítélt a szivárvány. Végzetem a boldogság volt, az volt a férgem, lelki furdalásom. Életem mindig sokkal hatalmasabb lesz, sem hogy egészen odaáldozhatná magát a szépségnek és az erőnek. A boldogság, az ő foga intett halálos édesen, kakasszókor, admatu tínum, Krisztus vénitkor, a legkomorabb városokban. Évadok, paloták, tiszta szív van-e hát? A boldogság kincse vár rád, jártam mágus iskoláját. Üdv ő néki, amikor a galkakasz szava szól. Ó, vágyam már sohasem kell, ő vállalta életem fel. Testet, lelket fog-e báj, s minden erőm oda már. Évadok, paloták. Jaj, a perc, ha oda vesz, pusztulásom perce lesz. Évadok, paloták. Mindez elmúlt. Ma már tudom köszönteni a szépséget.